Erre soha nem szabad azt mondani, hogy nem jöttem, még mindig ott vagyok. Tehát jöttem. Hogy vagy? Jól. Egyetem? Megy. Tanulás? Nehéz. Ösztöndíj? Kicsi. Tanárok? Hülyék. Cigizel? Hogy én cigizzek, hogy azt a bűzrudacskát betegyem a számba, azt a koporsószeget létezhetem? Nem baj, ha igen. Néha szoktam. És te milyen egyetemen is vagy? Én az Eötvös Loránd Tudományegyetem biológia fakultásának a kalászosok és nyitvatermék feldolgozási technológiájának a menedzsmentjén vagyok. És ha végzel, mi leszel? Pék. Barátnőd van? Van, igen. De ugye ti még nem? Soha. Mit soha? Azt mi nem. Mit azt mi soha? azt nem soha. Mit azt mi nem soha? Enikő egy kedves... Szóval Enikőnek hívják azt a kis ringyót, mi? Legalább főz? Ilyen szendvicseket meg... De tudja festeni magát, mi? Legalább mos? Kezet. De tudja rázni a seggét a diszkóba, mi? Arra gondoltam, hogy következő hétvégén elhoznám ide Enikőt, hogy te Az is... én házam nem kupleráj. Jó, akkor nem hozom. Szégyelsz minket, mi? Szülei micsodák? Rendes tanáremberek. Csórók, mi? Testvére ügyvéd. Tolvaj banda az egész. A pénzed jár veled, tudjad? Nekem nincs is pénzem. Szóval még hülye is.